W Budapeszcie odbył się cichy marsz przeciwko projektowi ustawy o przejrzystości, który ma zostać przyjęty w połowie czerwca. Protestujący mieli zaklejone usta taśmą. W ciągu półtora tygodnia takie protesty odbywają się w 17 węgierskich miastach. Uczestnicy demonstrowali w całkowitej ciszy, ponieważ projekt ustawy, jak twierdzą, ma na celu uciszenie wszystkich głosów krytyki, w tym mediów i organizacji pozarządowych. A nem felforgatás hanem építés nem támadás hanem védelem, nem árulás, hanem szolgálat. A kormány szerint veszélyes, hogy felszólalok azokért, akiket nem hallanak meg. Hogy azért dolgozom, hogy Magyarországon mindenki egészséges környezetben éljen. Nem érdekli őket, ők máson dolgoznak. Ők azon dolgoznak, hogy itt mindenkit el lehet lincsenek. Ez a hatalmi arrogancia, itt sok, sok ezer milliárd forintot meg kell védeni bármilyen áron. Szerintem erről van szó. Ekkor egy kicsit a saját reményünket se veszítjük el, hanem egy kicsit megerősítjük. Úgyhogy ha nem is kifejezetten olyan következménye van, hogy akkor azonnal az ilyen rendeleteket kellőképpen módosítják, de hogy így egymásban egy kicsit megerősítjük, hogy megéri még kitartani. Pod koniec cichego protestu aktywiści umieścili duży transparent ze zdjęciami polityków rządowych na hotelu Gellert. Budynek jest obecnie w trakcie renowacji. Zabytkowy hotel został kupiony przez firmę Istwana Tiborcza, zięcia premiera.